Sziasztok, ez itt a Talk Show Ödönnel és Janikával. Sziasztok! Tehát, szóval, Janika, mit láttál furcsaságot a szervereken? Hogy mostanában nem támadják a bárányokat. Hát, miért nem? Azért, mert a megfelelő ágyhoz kellő gyapjút már beszerezték. Aha. Igen, elképzelem. Várjatok 3 másodpercet. És, most még valamit, Janika? Nem, már semmit. Hát, ez érthető. Mindegy most miért. Tehát, igen. Érthető, de mindegy most, hogy miért. Még 3 másodperc. És 3 másodperc, és itt vagyunk. És igen. Arról találjuk el a figyelmünket, jó? Inkább. Ott egy fa. Ez egy fa, ez egy fa, ez egy fa, ez egy fa, ez egy fa. Egy 3 matikus fa. 3 másodpercitikus fa. 3 másodpercitikus fa. Egy túlságosan 3 percitikus fa. Ez egy fa. Ez egy fa. Ajaj, én félek. Nem komoly. Lekapcsolódtak a lámpák. Ne! Hát, ez volt a Talk Show első része Ödönnel és Janikával. Sziasztok!